A koronázási játék előhangja ettől az évtől, hogy a Somogyi Győző Kossuth-díjas képzőművész által megálmodott és megvalósított óriásbábok a királyi hétvége keretében látványos felvonulással köszöntik a Székesfehérvárra látogatókat. A felvonulás alapja, hogy az érdeklődők megismerhessék Árpádházi uralkodóink, családjaik és udvartartásuk öltözékét, szembesülhessenek a korabeli történésekkel a Nemzeti Emlékhelyen megrendezett koronázási játék előtt. Most ezen a hétvégén Szent Lászlót és a hozzá kapcsolódó óriásbábokat láthatjuk az utcán, itt Székesfehérvár utcáin. Szent Lászlót láthatjuk Adelheid királynőt, az ő feleségét, lányukat Szent Piroskát és Szent Salamont, aki szintén nagy szerepet játszott be Szent László életében, hiszen ő volt az unokatestvére, és nagyon sokat harcoltak is együtt. A Borostyán hagyományőrző csoport tagjain túl a rendezvénysorozat elmaradhatatlan részét képező Bandiera, zászlóforgató, zászlódobáló csoport vett részt a felvonulásban. Az aláfestő zenét Már Dániel Kobozon és Jeszenszky Márton Furuján szolgáltatta, az óriás bábok által megjelenített személyiségeket Mészáros Kira mutatta be a közönségnek.